Szóval ti négyen, mik is vagytok? Gyakornokok vagyunk, uram. Menő cégeket keresünk, ahol dolgozhatunk. Ja, tudom mik a gyakornokok, nem vagyok hülye, oké, de jelenleg nem férnek bele új alkalmazottak. Ó, a gyakornokok tapasztalatszerzés céljából dolgoznak, uram. Még egyszer. Tapasztalatért. Ó, úgy érted, ingyen? Tapasztalatért. Nos, az ingyenességgel nem vitatkozhatok, kölyök, fel vagytok véve. Ő volt az. Fizetett nekem, hogy megöljön a drága guisát. Hogy eltusolja, amit a... Szöveg? Grimár! Igen, azt. Hé, van itt egy rendelésem még 100 plüssbagolyra! Hé, rég nem láttalak titeket, srácok. Nem akarsz lógni egy kicsit? Oké, ha ez a válasz, azt mondom. Sókat. Hé, visszatérítést kérünk, nem kaptunk kaját! Fizettetek valakinek? Igen, fizettünk Stuartnak! Ki? Megvan a tárcája! Meg! Na végre! Bakugó, ne! Imádom a munkám. Bakugó! Miért utálsz engem? Mert az egyetlen elfogadott világképem az, hogy az igazság és a siker csak erőn alapulhat. És ha nem értesz egyet velem, akkor magamra veszem. Szóval amikor valaki gyengébb versenyezni mer velem, akkor ösztönösen szét akarom rúgni a seggét, szóval a burkomban maradhatok. Te jó. És akarsz beszélni róla? Fogd be a pityogódat! Szavazd rám és bezárom Dekut egy kettőt! Aj már! Ahogy látod, elfoglalt vagyok, szóval hívj vissza máskor. Kivéve ha te vagy az a szexi szenyorita az Antares 4-ről. Pali fej, barátom vagy, amigo, ahogy te szoktad mondani. Mi újság? Ó, szia! Hát te vagy! Scratch. ¿Qué tal, haver? Nos, hallottam, hogy nagyon fontos valakire utazol. Akinek a kis buksiáért elég borsós árat fizetnek. Fogalmam sincs, honnan veszed ezt? Haver, ott van melletted. Tisztán látom. Amúgy is, az info kiszivárog. Ti Wolfékek komolyan véditek itt a helyet, hogy átadnátok a megfelelő hatóságoknak? Ki vagy te? Ez nem az a Sanchez, akit ismerek. Akit én ismerek, az azonnal rávetette volna magát. Én soha Bibs ötlete volt. És én még azt hittem, hogy igaz amígok vagyunk. Haver, hogy ezutattál nekem? Megbántottál? Azt hiszem, én azt hiszem összetörted a szívem. Szégyen. Azok után, amit tettem, érted? Miután segítettem létrehozni a céged, és olcsón megszámítottam neked a hajót. A kasznit! Por amor de Dios! Szirogass még a szívem, létszi. Mitől fogsz lekopni? Talán akkora teszel nekem egy szívességet pont úgy, mint ezek az amigok. Adod a madarat. Szükségem lenne arra a felpénzre, hogy vegyek magamnak egy új szívet annak a helyére, amit most törtél össze. És tudod, hogy megfizesd a tartozásodat, amivel lógsz nekem. Csak egy dologgal lógom neked, pörgőrugással a kulódba! Jól van, akkor játsszuk így. Itt van mellettem Screech, aki felrobbant titeket és elhozza nekem madarat. A te döntésed. Amigo! Bemért minket. Rendben! Csak szállj már, ne rólam! Add meg a koordinátáidat, hogy át tudjam passzolni. Ó, szupi! Hozzátok képest 7 óránál vagyunk. Amigom! Mi? Igen, adtát a tollat. Hé! A királynő volt itt előbb, szörgolyó! Lestoppoltuk! Hogy érted, hogy lestoppoltátok? A madárfejpénze engem illet. Az enyém, csontpofa. Ó, nézzenek oda, a gimgömcicus hogy nyávog? Próbálj neki! Látszik, hogy szeretnél pár törött csontot. Mi? Én... Rám ferde a mastét! Ha ennek vége, ki kell, hogy takadjalak. Ételt keresünk, nem pedig lépet. Nem lehet, hogy véletlenül kidobtad? A nevem Monkey D. Luffy. És én leszek a kalózok királya. A nevem Monkey D. Luffy. És én leszek a kalózok királya.